Sziasztok, ebben a mai videóban folytassuk ezt a buszos részt. Most megyünk a 6-ossal. Na menjünk. Megy a busz a fejemen. Csak az izék jött, a szerpolínak jött. Mindjárt nekem jött a cigány. Ez is cigány kiállít ilyen. Ez se tudna menni. Ez is kettővel tud menni. Jó, semmi baj. Semmi baj. Nem sérült meg senki, szóval nem vonhat le egy pontos ez a játék. Amiben tisztelő. Akkor arra középülnyessük ki. Uram, te kecske vagy, ugye? Te maga hülye. Uram, te kecske vagy, nézd meg a csücsőbe magadat. Kecske vagy te. Csaszke vagy te. Te. Ha nem lessed, meg kirakom a buszból. Hát olyan vezetett kecske. Maga nem, jó, magát kirakom innen a buszból. Most kimegy a buszból, vagy csönd, válaszom. Majd kirakom a buszból, vagy csöndbe lesz. Miket? Akkor kirakom. Géza, ugye, az az ember kecske. Ez is csúszni kell, ez meg most kell legyen ez kormány is. Aha. Várjál. Beállítottad. Na, menjünk, folytassuk, mert ezek nem állnának meg, mint egyesek. Mert ezek is nem látnak, vakok, hogy nem látnak, hogy jön valaki. Na, nem. Uram, te mióta vezetsz, te kecske? Mióta vezetsz? 120 éve. Akkor kecske vagy? Nem, Akkor öreg ember. miért vagy kecske? Most megkérdez, hogy ez lapott busz. Kecske vezeti ezt a buszos srácok. Nézzük, ezt a buszos kecske vezetik. Ez kecske. Mindjárt kirakom magát. Tényleg kirakom mindjárt. De most megkérdez, ez lapott busz. Srácok, ez lopott busz. Maga, ez nem lopott busz. Ki van írva, hogy ez nem lopott busz. Literálisan. Oh, de is bele kell, hogy nyúljál. Technikai szünet van, most zabálunk egy kicsit, megvarálunk. Kecske van a buszon, a vezető az. Hülye maga. Menjünk tovább. Hát, ez is nem lát. Jó. Megy a vonat a fejemen. Utána megy a fedezesek fején. Akik cigányok. De ez bor, nyitól egy bor. Hogy felszerez a bor, nyitól. Szatszatszatszom, már mondani, hogy buszon lesz a biztosok, az volt, hogy nem lopott busz. Itt van mivel a pár. Alásra itt leszünk. Disznó! Bocsánat, több öfögést, amit hallottak, az a testvérem volt. Isten, keszkál vezető a busz. Nézzek valak? Fék, de most fék, állj meg! Ez a kormány is temus.
A fék is Temus, meg a Petel is Temus. Jó napot, Lássátok? uram! Jó napot, uram! Jó napot. Elkérdezem. Igen. Mikor szólt egy puszka? Az észrevételes esetén van, hogyha jön egy rabló. Érti? Hát vezettem. Nem. Én van a főnököt. Ez is főnök miért Temus a fék, meg a fék kormány és a pedál. Talán van a puszkát, ide. Mi? Talán a puszkát. Mindjárt lelövöm magát a puskával. Köszönöm. Köszönöm. Na te hoztad a puszkát. Kecske maga. Nem van. Aki mondja másra, az mondja meg erre. Te kecske vagy. Kettő, te egy kecske vagy. És fájott tudja, hogy kecske vagy. Azt meghalsz és jól lesz az időben. Rég vagytok. Ez is Temus kell legyen. A cigányok is Temusok, tudtátok? Most tudtátok, hogy a cigányok azok Temusok? Nem, be. Ne nyújj már belé. Na, jó? Felnokkoltok valami szín. Ennyi volt pár mert. Na, máma, sziasztok, ennyi volt a mai videó. Na, még Ha kell. tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Na, szevasztok! Jó lett.